Ehet-e a fűszeres ételmaradékot a kutya? Nem lesz-e baja tőle? Hát nézze, a fűszeres ételmaradék az nem kívánatos a kutya számára. Miért? Azért nem, mert a fűszerek azok a fűszerek általában másképp az ízlelhetősége az állatnak egy kicsit más, mint az embernek. Ennek következtében az erős, paprikás, fokhagymás, hagymás étrend az a kutyának kicsit másképp jön le, kicsit másképpen ízleli, mint az ember. A nagyon illatos, nagyon erős fűszerek azok tompítják a kutyának az ízérzését, tompítják a szaglását, és ráadásul általában a tápláléknak az elutasítását is maga után vonhatja. Persze rá lehet szoktatni a kutyát mindenre. Így erre is, tehát ha nagyon sósan főzünk, és állandóan sós étrendet adunk a kutyának, előbb-utóbb a kutya hozzá fog szokni, és ezt a fajta étrendet fogja keresni. Ez valóban egy olyan dolog, ami kerülendő. A só túladagolás az még viszonylag tolerálható, hiszen hogyha megfelelő mennyiségű és folyamatos vízellátásban részesül a kutya, akkor ezt ő tudja majd kompenzálni. De bizonyos anyagok, bizonyos fűszerek, bors, paprika, különböző hagymafélességek, ezeknek az illóanyagai, azok különböző, fölszívódva ugyanúgy, mint más tápanyag, ezek olyan nem kívánatos mellékhatásokkal is rendelkeznek, ami miatt én azt javaslom, hogy ne adjunk ilyen ételeket a kutyának.